Zaladnai Zsolt a magyar popzene egyik legnyughattatlanabb egyénisége. Szólistaként kezdted, mint Cini, így is lettél népszerű, aztán alakított egy zenekart, Cini és a Tinik volt, ugye? Aztán megint egy-két szólista lemez, és most a Cini babák híréről hallok. Igaz, hogy ez csupa lányból áll ez a zenekar? Hát igen, itt végső soron mindenki zenél, mindenki énekel, és csak lányokból áll az együttes. És sajnos, mivel én ezt már januárban elkezdtem, de némi problémák adottak, hagy ragadja meg az alkalmat azért, hogy most megkérjem a tévénézőket, illetve akik nézik a műsort, hogyha ne talántán úgy érzik, hogy van közöttük olyan, aki nagyon jó szólógitáros lány lenne, akkor boldogan várjuk a jelentkezését, mert egyelőre sajnos még mindig nem találtam gitáros lányt, és ezért ez az egész dolog még egy kicsit áll. Annak ellenére, hogy felvételt már készítettünk a rádióban, 2 dalt is, és bizony ott fiúk segítségére volt szükség. Milyen az érdeklődés egy női zenekar iránt nálunk és külföldön? Hát én azt hiszem, hogy annak idején ennek volt egy őse, a Vadmacskák már, de hát az még túl kezdetleges volt. Én szerintem, ha jó zenét játszunk és énekelünk, én főleg ilyen nagyon nagy vokális éneklésre gondolnék, akkor szerintem azért itthon is lehetne valami jót csinálni, de elsősorban érdekes módon külföldön van iránta érdeklődés. Milyen országok? És főleg olyan országokban, mint például Kuvait, Irán, tehát ilyen jó messzi helyek. És hol láttak ők benneteket? Az az igazság, hogy még sehol, csak fotókat láttak, de úgy látszik a nőknek ott olyan nagy népszerűsége van, főleg a zenész és énekes lányoknak, hogy mindenféle zene nélkül már különböző ajánlatokat is kaptunk. Ez egy meglepő történet. Most ugyan a zenekarod nincs itt, mint tudom, nem tudtak eljönni, de felhasználunk egy olyan hangfelvételt, amin ugye ez a zenekar szerepel már. Igen. Tehát a Cini babák mutatkoznak be, kedves nézőink, ez az első felvételük, remélem tetszeni fog. Egy nagy képes könyv az élet, amit gyerekkorom óta nézek. Néha ügyet se vetek másra, csak lapozok előre-hátra. Sokszor városképeket látok, ahol utazok, moziba járok. Máskor vonatot látok a képen, én a búzaföldeket nézem. Csuda szépen hull a hó, de fordított